az égbolt vár. Nem a visszaút, nem a visszaút, a varázslat ma rád talál. Ne várj többé, ne félj meg, ne állj is. Fenn a végtelenben a mágikus út, ha együtt szállunk, mindent látunk. Már a víz, innentől kék az ég, nincs fék. Az a fő, az erő, most már tiéd. Csak téged vég, vár a víz. Club. A Tritannus egyre erősebb és erősebb, megtámadta saját családját is, és mutánsokká változtatta őket. A Melodin Muszát is szörnyé változtatta, aki üldözte a lányokat, majd a Trixel elfogták Daphnét, hogy megszerezzék a szirének erejét. Az empátia égköve. Daphné, Daphné, ígérem, megtalállak. Tarts ki, mindjárt ott vagyok. Blum, Blum, segíts! Daphné! Blum, segíts! Daphné! Daphné! Bocs, Kikó, de borzalmas álmom volt. Jaj, ne! Elkések! Ma többféle varázslatot megbeszéltünk már, mint közül a legcifrába a korváltó varázslat. Szinte bármi lehet az eszköze. Még egy... Mi? Micsoda? Hogy? Még egy kéze is. Nem tudok koncentrálni, ha a professzor állandóan beszél. Igen, Flóra? Professzor úr, azt olvastam, hogy az embereket lenyűgözi a korváltó varázslat. Ez pontosan így van. Néha épp arra van szükségünk, hogy máskorba lépjünk. De most tartsunk szünetet. Ezek a legújabb terveim. Hogy tetszenek? Tök jók! Nekem is tetszenek. Tényleg? Na! Mondd el részletesen, mi tetszik benne. Vegyük mondjuk ezt. Nos, ez olyan... Bocsi... Oh! Hélia! Oh! Stella! Add vissza a telefonomat! De hát épp a terveimet akartuk megbeszélni. De hát hogy lehetsz ilyen? Úgy viselkedsz, mint egy 3 éves ovis. Hát jó, más is van, aki meghallgat engem. Az őrangyal, a kiskönyvből. Szirén őrangyalom, kérlek, segíts! Mondd, mit tehetek érted, Stella? Őrangyalom, szeretném, ha megnéznéd a vázlataimat, és elmondanád, mit gondolsz. Az én dolgom, hogy segítsek neked elérni a szirének erejét, nem divat tanácsokat adni. Hát senki nem érti, milyen fontos nekem a tervezés. Senki nem ért meg engem. De egy valaki, Brandon. Stella. Már is megyek. Stella, sajnálom, hogy félbehagytuk. Látod, milyen kedves veled? Jól van, tudom, hogy szívesebben beszélsz Héliával, mint velem. Stella, ne mondj ilyet. De nincs ezzel baj, és van egy ötletem. Oh. Gólyák, te, te és te. Ti lesztek a modelljeim. Ez szuper! De jó! Nagyon izgalmas! Gyerek! Kicsi vagyok. Készüljetek, lányok, próbálunk! Nagyon jó! Igen? Itt meg mi van? Stella divat bemutatóra készül. Mi? Most? Rohantam, ahogy csak tudtam. Mi történt? Hol van Stella? Ott.
Nagyon jó, épp időben. Tartsd ezt, mindjárt kezdjük a bemutatót. Stella! Az új kollekcióm neve Solaria fénye. Az első az én elképzelésem a modern tündérről. Azt mondtad, baj van, hogy siessek. Az is volt. Akkor. Nézd, Stella, én... Most nem érek rá. A következő modell neve a föld fölött. Amatőr modellek, ügyetlenek. A következő... Hé! Hát te meg hová mész? Én egyiket sem venném fel. Én sem. Nagyon furák voltak. Ez ciki volt. Jaj, Brandon! Nem tetszett nekik? Tudom, láttam. Néha arra is gondolnod kéne, hogy másoknak mi a jó. Nem vagy már 3 éves. Brandon! Most mennem kell. Velem senki sem törődik. Stella, mi mind törődünk veled. Tudom, úgy viselkedem, mint egy 3 éves. Hát, nem én mondtam. Szerintem utána kéne mennünk. Hajrá! Én megnézem Teknát és Leilát, hát ha rájöttek, hol van az empátia égköve. Jó, szólj, ha megtudsz valamit. Mire jutottatok? Haladunk. Tekna most analizálja a zenét, amit a Rubin zátonyon rögzítettünk. Na hát! Várjatok csak, Timi épp üzen. Állandóan üzengettek egymásnak, de nem látni titeket együtt. Miért nem találkoztok egy igazi randin? Mert személyesen sosem tudom, hogy mit mondjak. Könnyebb egy billentyűzeten. Na majd én szervezek nektek egy rendes randit. Jó. Én is segítek. Hát jó, rendben. Azt hiszem, a meghatározás kész. Ez úgy néz ki, mint valami erőd. Lányok, várjatok csak, én tudom, mi ez. Ez az adatközpont kastély. Az nem nálatok van a zeniten? Vagyis az empátia égköve az otthonod közelében van, Tekna. Meg kell értenetek a Rubin zátony üzenetét, és meg kell találnotok az empátia égkövét. De nagyon kell igyekeznetek, vagy elveszíthetitek mindörökre minden erőtöket. Nincs vesztegetni való időnk, irány a zenit! Ó! Oh! Stella! Itt vagy? Már mindenhol kerestünk. Kellett egy kis inspiráció, és az egész divat történelem itt van. Lányok, ezt nézzétek! Gyönyörű. A régiek is tudták, mi a divat, az biztos. És nézzétek ezt a kitűzőt! Stella, hogy gondolod, hogy elveszed? Csak hogy ihletet adjon, majd visszateszem. A kitűzőm! Ó, te jó ég! A kitűző! Korváltó varázslat lehetett benne! Szabad. Tegyél le! Tegyél le! Tegyél már le! Végül is egész nap azt mondtuk, hogy úgy viselkedik, mint egy 3 éves. És most már tényleg annyi is. Most, hogy már enyém az erőd, drága apám, érzem, merre jár Leila kuzinom. Úton van a zenitre, úgyhogy mi is oda megyünk. Betolakodók! Betolakodók! Védelmi pozíció! Nem mer közelebb jönni, szörnyetek! Fordulj vissza, vagy véged! Akkor nagyon szedd össze magad, zenit kapujának őrzője! Oh!
Újabb kapu vált szabaddá. Újabb lépéssel közelebb került a végtelen óceán. Mehetünk, szörnyetegek! Hívnom kell segítséget. Tritandus, merre vagy? Családi kiránduláson, kedvesem. Meglepetést készítünk Leila kuzinomnak és a Winx lányoknak. Bármi is az, erre jön! Zenit védelmi osztag, riadó! Megtámadtak! Jaj, ne! Nézzetek körül, vannak-e tündérek erre? Ott vagyunk már? Pontosan alattunk kell, hogy legyen az adatközpont kastély. Megérkeztünk! Az Odüsszeia Explorer. Lehorgonyoz. Jól van, lányok, merüljünk le! Magic Wings! Harmónia ereje! A lehetetlen nincs már többé, a veszedelem fagyjon jég, mi a sárkány tüzének tündérek. Kékfény, pár szép lány, mágikus csúcs lény, a süt a nap az égból tíz szét. Tekna, a technológia tündérek. Üdv a hölgyeknek! Roy! Te hogy kerülsz ide? Járőrözni küldtek Zenit vizeire. Híreket kaptunk, hogy Tritannus átkelhetett a kapun. Hát, mi épp az adatközpont kastélyba készülünk, velünk tartasz? Veletek hát, micsoda kérdés ez? Azt tudod, hogy a harmónia erejével nagyon gyorsak vagyunk a víz alatt? Én is be tudok vetni ezt-azt, Triton aura! Na hát, csak tartsd a tempót! Igen. Induljunk, lányok! Hé! Hey! Már mindketten elmentek! Gyere, Leila! Tartsd a tempót! Csak igyekezz, nehogy lehagyjalak! Leila! Roy, várj! Lemmi, de örülök, hogy látlak. Ő itt, Roy. Androsz kapujának őre. Megtisztelsz. Te engem! Segítség! Lítia vagyok. Tritannus elvette az erőmet. Ne félj, minden rendbe jön, Lítia. Én Tekna vagyok. Kapcsolódnak. Hát nem csodálatos. Köszönöm! Visszaadtad az erőmet! Hogy tudnám meghálálni ezt neked, Tekna? Tudsz segíteni. Az adatközpont kastélyt keressük. Jó, megmutatom az utat. Brandon! De örülök, hogy itt vagy. Most meg hol van? Remélem, nem egy újabb hisztériadó. Meg vagy? Te vagy a fogó? Hé,
Ez nem lehet igaz. Ez a korváltó varázslat. A professzor szerint előbb-utóbb elmúlik. Reméljük, hogy előbb. Igaz, ami igaz. Nagyon édes kislány. Kíváncsi lennék, mit mondasz fél óra múlva. Ugyanis mostantól te vagy a babysittere. Jó van, Stella. Most pedig elkaplak. Jaj, ne. Túl gyors vagy nekem. Vicces vagy, ezt tetszik? Még egyszer! Az adatközpont kastély. Mi történhetett itt? Tritannus. Itt járt és mindent beszennyezett. Itt kell lennie az empátia ékkövének. Meg kell találnunk. Itt őröknek kéne lenniük. Vajon hol lehetnek? Vagy mik lehetnek? Átok és szennyezés mindenhol. Sosem találjuk meg az égkövet. Segítség kéne, a Szirének kiskönyve. Szirének őrangyala, kérlek, segíts! Mit tehetek érte, Tekna? Őrangyal, mondd el, hogy hol találjuk az empátia égkövét. Hogy megtaláld, leld meg a szabályt, ami felülírja a többit. Én értem, a trón fölött lesz. Csak az lehet az égkő. Na és hogyan szedjük ki belőle, Tekna? Egyszerűen célzunk és lövünk. A harmónia ereje elég klassz, de nem hiszem, hogy ez elég lenne. Jaj, ne! Én mondtam, hogy ennyi nem elég. Menjünk le! Először meg kell tisztítanunk a terepet. Ne! Vigyázz! Jobb, ha nem nyúlsz hozzá! Mérgező lehet! Tekna, mindig úgy csinálsz, mint aki mindent tud. Azért gondolod, mert te viszont nem tudsz semmit. A barátaim szivakodnak. Hagyjátok már abba, lányok! Látogatóink vannak! Mennünk kell! Jaj, ne! Amúgy le sok! Tekna! Szálok vihara! No! Tizenharmadik pecsét! Varázsgúzs! Miért nem tudom elérni? Menj innen, Leila! Na! Majd én! Nélküled is megoldom! Miért csináltad ezt? Leila! Tudom már, mi a baj. Tekna, Leila! Csak úgy szerezhetjük meg az égkövet, ha együtt csináljuk. Ne feledjétek, hogy barátok vagyunk. Ne is elmondjatok róla!
Ideje aludni, Stella. Mesélj nekem. Na jó. Nos, egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy gyönyörű hercegnő, Stella. Mint én? Épp mint te. Okos volt és bátor, és divattervező akart lenni. És az lett? Mi lett vele? Nagyon keményen dolgozott, és ő lett a legjobb divattervező a világon. Épp úgy, mint én. Mi történt? Az egész délutánt egy édes kicsi lányjal töltöttük. Húha, de kár, hogy nem voltam ott. Az empátia égköve. A lányok megtalálták az empátia égkövét. Igen. Bloom, gratulálok. Már csak egy kő kell. Szóval siessetek vissza. Ezt meg kell ünnepelnünk. Jaj, nekem. Talán rosszat mondtam. A Trix megzavarja az Alfiában rendezett ünnepi széllovas versenyt egy átalakító varázslattal, miközben megpróbálják elfogni Bloomot. Flora otthonában a Limfeán egy vérszomjas növénnyel kerülnek szembe a lányok, ami próbára teszi bátorságukat. Magyar szöveg Berzsenyi Márta, hangmérnök Császárbíró Szabolcs, vágó Pili Pár Éva, gyártásvezető Újréti Zsuzsa, szinkronrendező Tolnai Zoltán. A szinkront az SDI Media Hungary készítette, produkciós vezető Koleszár Emőke.